A Hölgyészi Székelykör Bokréta néptánc csoportjának legkisebbjei lelkesen táncolnak szombat reggelenként próbáik alkalmával. Hölgyészi Székelykör az 25 éve, több mint 25 éve 98-ban alakult. Idén ünnepeljük egyébként a 25 éves jubileumi megalakulásunknak az évfordulóját, és jelenleg kettő tánccsoportunk van. Van egy nagy együttes, ezt úgy hívjuk, hogy Bokréta, és van az utánpótlásunk, ők pedig a kis bokrétások. Összességében kb. 60 táncossal dolgozik a bokrétás műhely. Minden héten kettő próbánk van, egy a kis bokrétásoknak, egy a nagy bokrétásoknak. Ez az egész szombat délelőtt erről szól. Néha-néha előfordul egész napos táncpróba is, mint például a múlt héten, amikor még egy disznót is levágott a Székelykör, és közben mi táncolgattunk, délelőtt is, meg délután is. Most azért intenzívebb egy kicsit, mert a húsvéti műsorra készülünk. Rengeteg felkérésünk van, nem is győzzük egyébként teljesíteni mindenkinek a kérését. Van egy felkészülési időszak, ez azt mondhatom, hogy a szüreti felvonulások végeztével, október végétől húsvétig, amikor tudunk foglalkozni az új táncanyagokkal, vagy a régieknek a felfrissítésével, de húsvét után szinte folyamatosan be vagyunk táblázva, heti, de két heti rendszerességgel biztos. Én egyáltalán nem panaszkodom, mert szerintem itt Hölgyész az ékes példája annak, hogy a fiatalok nagyon vevők és kaphatóak a néptáncra. A Kisbokréta utánpótlás táncsoportunk szeptemberben több mint 33 főre feldúzzadt, korábban ilyen 16-18 fővel dolgoztunk, és most hirtelen szeptemberben jöttek a fiatal pici gyerekek, úgyhogy nagy kihívás velük dolgozni. Nagy együttesünk is 26 fővel van, és az átlag életkor a nagyoknál olyan 21-22, a piciknél meg ez a 8-10 év, és azt gondolom, hogy minden próbát élveznek, minden fellépést élveznek, nagy a kedvük, és szerintem ez elmondható, hogy a néptáncra fogékonyak. Törekszünk arra, hogy pályázati forrásokat megragadjunk, és a pályázatoknak köszönhetően mindig tervezünk be ruhatár frissítést, illetve új ruhadaraboknak az elkészítését. Ez mindig attól függ, hogy milyen táncanyag kerül porondra a műhelybe. Alapesetben mi bukovinai székely táncsoport vagyunk, tehát bukovinai táncokat csinálunk, de a fiatalok azok szeretnének mindig mást is, hogyha elmennek egy táncszázba, akkor hozzá tudjanak szagolni egy akár egy magyar bődihez, vagy egy mezőségihez, vagy egy bármely erdélyi tánchoz, és hogyha milyet tanítunk nekik, vagy ilyennel készülünk, akkor nyilván meg kell hozzávarni a ruhát is, és mindig előre gondolkodva úgy készül egy koreográfia, hogy az a ruhatárunk is bővülni fog, és a székelyházunk szerencsére tele van ruhával. Nem akarunk maximumra törekedni, úgyhogy egy koreográfia készül minden szezonban, a repertoáron több tucat van egyébként, amiből néha szoktunk elővenni, hogy azért ne felejtődjön el, illetve hogyha olyan helyre megyünk, ahol kell egy fél órás, egy órás, másfél órás műsor csinálni, akkor egy koreográfiahoz nem elég, akkor a régiekhez is hozzá kell nyúlni. Úgyhogy mindig foglalkozunk a régi anyaggal. A kis bokrétások próbái jó hangulatban zajlanak hétről hétre. A fiatalok lelkesek, az oktatói útmutatás mentén törekednek rá, hogy minél pontosabban sajátítsák el azokat a tánclépéseket, amelyek a székely hagyományokban fellelhetőek. De én nem arra törekszem, hogy a koreográfiával kezdjük el a tanulási folyamatot, hanem van egy most például egy felzárkóztató programot kellett csinálnunk, mert sok volt az új táncos, és hosszú hetek, hónapok teltek el azzal, hogy a lábukba raktuk a figurákat, a motivumokat, és amikor már mindenki magabiztos volt annyira, mennyi az ő korosztályának, tudásának elegendő, utána készült ebből. Koreográfiának hívjuk, de igazából mi műsorokat szerkesztünk, nem vagyunk mi koreográfusok, mi ezt szeretjük csinálni, úgyhogy igazából a műsor a lényeg, hogy be tudják mutatni azt, amit megtanultak itt a hosszú próbák izzadása során. Mindig próbálunk a versenyre vinni jobb képességű táncosokat, ezzel is egy kicsit megmotiválni a többieket, illetve nekik lehetőséget teremteni a bemutatkozásra. És most Szekszárdon jártunk, az Örökség Egyesület, a Bartinak Közhasznú Egyesülettel karöltve és a Mórai Szövetség segítségével csinált egy gyerekeknek szóló táncversenyt a Babics Kulturális Központban. A megmérettetéseken való részvétel soha nem kötelező. Egy lehetőség arra, hogy a táncos visszajelzést kapjon fejlődéséről. Az együttes vezetője több szempontot vesz alapul, mikor nekiindulnak egy minősítő versenynek. Lássam rajta azt, hogy ő kedvből csinálja, amit csinál, hiszen itt improvizálni kell, tehát itt nem egy betanult folyamatot kell előadni, ez meg azt kell, hogy valaki kedvből táncoljon, mert ha kedvből táncol, akkor tud improvizálni, és hát megnéztük, hogy képességbe, tehetségbe és a kedvbe ki az, aki erre alkalmas lehet, hogy képviselje a szerintem jó működő műhelyünket. Thank you.
kisbokrétások közül Hochmann Lara és Kisgerner Máté élete első versenyén képviselte a tánccsoportot. Arany minősítést kaptak. A felkészítés az nem az én érdemem elsősorban, hanem Kisné Kecskeméti Eszter volt az, aki foglalkozott többet a gyerkőcökkel. Ő itt lakik Hőgyészen, én Kalocsán, és akkor ők próbáltak. Én igazából megadtam nekik az alapot a táncpróbákon, de magára a versenyre való felkészítést azt a Kisné Kecskeméti Eszter, illetve a kis együttesünk, a Kisbokrétának az együttes vezetője, Bíróné Csöglei Gabriella prezentálta. A nagyokat is szoktuk versenyeztetni, egyébként mindig vannak szólistáink, és az a többiekre is jó hatással van, ők is szeretnének, nem mindenki, de azért a többség szeretne elmenni, bemutatkozni, és ez meg hát minden egyes cím vagy érdem az együttes hírnevét erősíti, öregbíti. Ez egy bukovinai székelytáncsoport, mert maga az egyesületünk, a Hőgyészi Székelykör, az egy bukovinai szerveződés és bukovinai tagokból álló székelykör, de a táncsoportunkban többen vannak, akik egyébként, akiknek nincsenek bukovinai gyökerei, de ha ide jön táncolni, akkor meg kell tanulni a bukovinai székelyek táncát, énekeit, kultúráját teljes mértékben, és akkor onnantól kezdve tiszteletbeli bukovinai székelyé válik. A legifjabbak, akik büszkén álltak ki próbájuk alkalmával a színpadra, hogy önfelett táncukon keresztül megmutassanak egy szeletet a székely kultúrából, Szekszárdon is ugyanígy tettek az Örökség dél-dunántúli gyermek és ifjúsági szólótánc versenyen. Hát én egy kicsit a próbán is már izgultam. Hát nem volt így ott a zsűri, de attól még izgultam egy kicsit, mert ez az első versenyem a Babicsban. Nem volt annyira, de nagyon nehéz, csak nagyon izgultam, hogy el fogom rontani. Sokszor fellépünk, mehetünk versenyre. És még, ja, hogy nagyon jók a csapások, és még, hogy nagyon sokat lehet fejlődni abba, és még, hogy nagyon jó. Az elhivatottság nem csak a legifjabbak részéről mutatkozik meg, hiszen a kisbokrétásokon kívül a főként fiatal felnőttekből álló Bokréta Néptánc csoport próbái alkalmával is megtelik a színpad. Csillagok, csillagok, szépen a táncosok műsora a Hőgyészi Székelykör április 9-i húsvétoló rendezvényén lesz látható legközelebb.